36. rész, Kata első napja az iskolában. Ez a történet az első napról szól. Kata először lép be az osztályterembe, ahol a legnagyobb meglepetésére Ádámmal találkozik. Le is ülnek egymás mellé. Előveszik a felszerelést, bemutatkozik a tanítónéni, majd ahogy telik a nap, Kata egyre jobban kétségbe esik. Hogy mások már tudnak írni, fellökik véletlenül a nagyobb gyerekek a folyosón, az órai munkát nem tudja befejezni, majd végül sírni kezd. És akkor a tanítónéni ad neki egy borítékot, amiben találnak egy fotót, ami akkor készült, amikor az óvodában voltak, ugyanígy az első nap. Visszaemlékeznek a fotó segítségével arra, hogy az a nap sem volt éppen könnyű, de hamar belejöttek abba is. Legyőzték az akadályokat.